ez az új nemzedék. Vajon tehetünk-e arról, hogy milyen emberekké válunk? Erről beszélgettünk vendégeinkkel a Javító című dokumentumfilm kapcsán. Kerekes Szabolcs lelkész és Bazsik Ádám következik a következő 26 percben. Bazsik Ádám producer, rendező. A Shoeshine videoblog alapító tagja. A shoeshine.hu egy alkotói közösség, egy kortárs videoblog és virtuális kultúrtér, amely Isten végtelen kreativitását szeretné közvetíteni azoknak, akiknek hiányzik valami a hétköznapokból. Bazsik Ádám és a csapata az utóbbi években egyre több egészestés dokumentumfilmet készített, amelyek díjak sokaságával megspékelve bizonyítják, hogy szükség van a mély és hiteles tartalmakra. Kerekes Szabolcs, mentálhigiénés szakember, a Rákospalotai Javítóintézet és Központi Speciális Gyermekotthon intézeti lelkésze. Munkatársa a gyülekezet vezetőket mentoráló Barnabás csoportnak és a fiatalokkal foglalkozó Reménység Magjai Alapítványnak. Évtizedek óta azért tevékenykedik, hogy a fiatal nemzedéket hétre vezesse. A Rákospalotai Javítóintézetben a református zsinat és a baptista börtönmisszió megbízásából végzi szolgálatát 9 éve. Tehát a film egy lánynevelő javítóintézetben játszódik, egy dokumentumfilmről beszélünk. A kérdés az, hogy hogy találtatok egymásra? Miért ez a történet, amiről szól? Alapvetően mi rettenetesen szeretünk a shoeshine.hu égisz alatt dolgozni ebben a misszióban, és nagyon sokat megteszünk azért, hogy jó témáink legyenek, hogy olyan témákkal foglalkozunk, amik valóban lényegi kérdések, társadalmunk vagy hitünk szerint lényegi kérdések. Azonban az igazsághoz nagyon-nagyon komolyan hozzátartozik, hogy a legjobb témák akarva, akaratlanul nagyon kegyelmi úton megtalálnak bennünket. 2017-ben megjelent a Faces of Love című filmünk, és Szabolcs megtisztelt bennünket azzal, hogy később meghívta ezt a filmet és bennünket az intézetbe. Mi akkor találkoztunk először ezzel a varázslatos közeggel, ezzel a nyers, tiszta, de mégis nagyon izgalmas varázslatos közeggel, és azonnal magával ragadott bennünket, és akkor felmerült bennünk, hogy az a misszió, amit ott Szabolcs visz, az hú, hát az, tehát hogy azt meg kell mutatni, ebben sok van. Szabolcs, mi a te munkádot tulajdonképpen, vagy nem is munka, ez inkább misszió, nem? Igen, nevezhetjük úgy. Nagyon sokféle módon próbálok olyan embereket, akik sérültek, elutasítottak, vagy idősek, hogy megtalálják Jézus Krisztust, megtalálják Istennek valahogy a szeretetét és közösséget, és az életük helyreálljon. És itt az a célom, hogy a lányoknak az élete megforduljon abból, hogy úgy érzik, hogy tragédia történt velük, azzal, hogy bekerültek ide, és elszakadtak mindenkitől, akit szeretnek, és egy számukra szörnyű helyre kerültek, ehelyett a tragédiát átfordítani, hogy rádöbbenjenek, hogy egy lehetőséget kaptak arra, hogy az életüket újra gondolják, újra kezdjék, és hátat fordíthassanak annak, amerre haladt, és elindulhassanak Isten felé. Tehát, ahogy mondja is, hogy ez egy javító intézet, akkor te próbálsz javítani az ő életükön? Alapvetően az intézetnek van 100 éves hagyománya, amiben az, hogy tanulni kezdenek, szakmát tanulnak, a viselkedésnek különböző formáit kapják, tehát ez a javító folyamat, ez ott nagyon-nagyon szépen zajlik. A kommunikáció, az emberi kommunikációnak a szabályai, a dühkitöréseknek a kezelése, az indulatkitörések kezelése, és ehhez én a hit kérdését adom hozzá, ami egy nagyon erős belső motiváció arra, hogy legyen miért elkezdeni a megfordulást. Mennyire volt számodra könnyű az a döntés, hogy részt vegyél ebben a filmben? Az könnyű volt. Könnyű volt? Az intézet lakói is nagyon könnyen beleegyeztek? Itt, mivel ez büntető intézet, tehát ez elsősorban nagyon-nagyon komoly utánajárást adminisztratív. Igényelt. Adminisztratívan. És érdekes módon a lányok azok nem voltak nehezen bevonhatóak.
mi úgy kezdtünk el forgatni, hogy az intézet lakói, a növendékek nem tudták, hogy mit csinálunk. Tehát egyébként nyilván egyeztettünk Szabolcs az intézet vezetőségével, hogy kik azok a lányokkal, akikkel érdemes dolgozni, kik azok a lányok. De mi elkezdtünk forgatni, elkezdtünk egy kísérő, obszerváló munkát, jártunk be Szabolcsal, és az egésznek az elején jó néhány hónapig nem tudták a lányok, hogy mi forog, mi történik. Hát valami forog, ide bejárnak a srácok, kamera van náluk, de jó fejek, és akkor így mentünk, bevonultunk, mert hogy nagyon nem szerettünk volna egy ilyen didaktikus, megmondós, frontális, klasszikus dokumentarista anyagot, amiben készítünk jó néhány interjút, mindenki jól elmondja, hogy mi van, és akkor utána hazamegyünk. Hanem mi tényleg beszerettünk volna vonódni, kapcsolódni szerettünk volna, és ennek az egész közegnek a valóságát szerettük volna átadni. Nekem ez egy katartikus élmény volt, tényleg, hogy Szabolcs Istenről beszél egy olyan helyen, ahol ezt nem szokták, vagy ami nagyon Isten háta mögötti, ugye a köztudatban. Bocsánat, hogy a szabadba vágok. Azért teszem ezt, mert nagyon előre haladtunk, és a nézőink még nem is látták a filmet, illetve az előzetest, úgyhogy most ez következik. Úr Jézus Krisztus, köszönöm neked a lányokat. Én kérlek, Úr Jézus, hogy jöjjél el, jöjjél oda melléjük, és adj nekik békességet és örömet. Régebben ilyen drogos bandában voltam, tetszik tűnni, akik így bíróztak, fereztek, meg ilyenek. Nem csak annyira emlékszem, hogy mentősök mondták, hogy meghaltam, és hogy újraélesztettek, harmadjára keltem fel. Ez a tábor lehetőséget ad arra, hogy mindentől megszabaduljatok, minden fájdalomtól, minden sebtől. Hiszed-e, Nia, hogy az Úr Jézus Krisztusnak egy terve van az életedben? Ba-ba-ba-bunk! Hiszed-e, hogy az Úr Jézus Krisztus megbocsátotta a bűneidet? Igen. Az előzetesből megismerhettük egy picit Diát, ő a másik főszereplő. Milyen lány ő tulajdonképpen? Mit lehet róla tudni? Nagyon komplex, mint a többi lány is. De a legtöbb lány itt elsősorban áldozat, úgy is tekinti az egész, tehát a javítóintézet hagyománya is úgy tekint, hogy a fiatal korúak inkább áldozatnak, mint bűnelkövetőnek tekintjük őket. Ugye édesapja meghalt, édesapja viselt gondot őróla is a családról. Édesanyja az nagyon távol él, és szóval az élete egy nagyon hullámzó, rossz irányba elindult, nagyon mély drog használattal, és így került be az intézetbe. Még önálló van egy olyan jellembeli kérdés, hogy nagyon erős benne a megfelelni vágyás, az embereknek a megfelelni vágyás, nagyon-nagyon nehezen mond nemet, és emiatt is bevonható, tehát elég veszély az ő számára, hogy bevonható negatív társaságba, vagy negatív hatások alá. Mi tükröket kerestünk Szabolcs elé ebben a misszióban, és le is ültünk, volt egy pont, leültünk Szabolcsra az intézet vezetőségével, és átbeszéltük, hogy hogyan lehetne úgy dolgozni, hogy ebben nyilván lányok is legyenek érintettek, hogy lányokkal is tudjunk dolgozni, őket is tudjuk követni. Az ő formálódásukon keresztül tudjuk megmutatni, hogy van-e ennek a missziónak gyümölcse, van-e értelme, hogyan is működik ez, mi történik velük, mi történik belül. És aztán természetesen sok segítséget kaptunk Szabolcstól, tehát ez a ti javaslatotok volt 3 lány, akikkel elindultunk. És mi tényleg bedobtuk a kamerát jó értelemben a történet közepébe,
és mentünk hónapokon keresztül, és aztán formálódott, hogy ebből a három lány közül ki az, akivel igazán lehet jól dolgozni, aki képes reflektálni önmagára, érzelmileg intelligens annyira, hogy ki tudjon fejezni dolgokat, és egyértelműen nekünk így dia kilógott ebből a közegből. Egy olyan karakter, aki nagyon jól, pozitív értelemben egyébként tud is hatni a saját környezetére. Tehát ott a csoportban, a saját csoportjában ő azért egy vezéregyéniség volt, aki jó irányba vitte sokszor a csoport életét. De nem azzal a nyers hanggal, hanem tényleg egy nagyon tiszta, egy ilyen kis puha lágyvonallal. Úgyhogy egy igazán karizmatikus karaktere lett ennek a történetnek, és egyértelmű volt aztán, hogy vele megyünk tovább. Jó döntés volt szerintem. Szabolcs, azt látjuk, vagy ahogy el is mondtad az előbb, hogy nagyon súlyos történeteket hordoznak ezek a lányok. Kicsit mesélj erről, hogy milyen történetek ezek. És a következő kérdés, kicsit megelőzve ezt, hogy mennyire van a te munkádban sikerélmény számodra? A bírósági oldalról tekintve itt gyilkosság is miatt is vannak bent lányok, kábítószer, drog, árusítás, különböző formái, futtatás, és betöréses rablás erőszakkal, tehát ennek a különböző formái, tehát ami eléggé ijesztő így kívülállók számára, és utána, hogy a sztori kiderül, tehát a kislány korától otthon meg van erőszakolva, el van adva, vagy átéli azt, hogy 7 évesen, hogy az apja besétál vele egy gyerek otthonba, és átadja és otthagyja őt, és utána, és van több testvére, akit viszont nem, és utána nem akarják vele tartani a kapcsolatot. Tehát ilyen sztorik sorozatban derülnek ki, amik, ahogy mondtam, mögötte állnak, és akkor már az az elkövetett esemény az egészen összezsugorodik ahhoz képest, amit egy gyerekkel szemben az a mértéke annak, amit ő átért, ahhoz képest, mondjuk összehasonlítva egy betöréses rablással, de nincs is tudatában annak, hogy mi az, amit elkövet sokszor. Úgyhogy... És ebben a munkában van számodra a sikerélmény? Hát van, igen. Tehát van, nagyon sok sikerélmény van. Nagyon sok, és ez folyamatosan növekedett. Eleinte nagyon-nagyon nehéz volt, egy fél évig szinte úgy tűnt, hogy nincs nagyon, tehát egy 10 évvel ezelőtt, és akkor lassan, folyamatosan indult el egy változás, és kezdődtek el olyan mély döntések lányokban, olyan mély változások, látható változások, ami utána, távozás után is követhető volt. Ez egy növekedő folyamat, tehát eleinte nagyon kevés sikerélmény volt, hogy úgy mondjam sikerélmény, de én nem úgy nevezném, mert ez nem az én igen. Sikerem, ez az ő életük. És itt egyáltalán nem érdekes az, hogy én nekem siker vagy nem siker, itt az ő életükről van szó. Világos csak, hogy valamiből gondolom, hogy te is. Nekem ez egy olyan negatív dolog bármilyen szempontból ezt sikerrel jellegűvé tenni. Tehát itt az ő életükről van szó. Például az egyik lány szomorúan mondta, hogy őt az erősítette meg a drogba, hogy az édesanyja nyugodtan elnézte, hogy beadja magának a drogot. Tehát amikor már vénáson adta be, hogy nyugodtan nézte el az édesanyja, mert az édesanyja is drogos. Tehát, és hogy az ő falujában mindenki, akit ismer, drogos. Minden gyerek és felnőtt. Tehát ilyen helyre megy vissza, akkor a sikerélménye az, amikor azt mondja, hogy nem akarok visszamenni. Inkább itt maradok Budapesten, és elkezdek bárhol dolgozni, és egy munkásszállás, mert ha visszamegyek, akkor vége. Ádám,
ti hogyan tudtátok azt megvalósítani, hogy ebben a hogy mondjam, kényes közegben ti láthatatlanok maradjatok? Hogy történt a forgatás, illetve ők hogyan fogadtak titeket? Mi megpróbáltunk jó barátként csendben jelen lenni. Először csendben bútordarabnak tűnni, és tényleg csak ott lenni Szabolcs mellett, bekapcsolódni az énekekbe, bekapcsolódni a beszélgetésbe olykor-olykor. Aztán pedig egyszerű jó barátként, valakiként, aki ott van, és egy a sok közül, egy segítőtárs Szabolcs mellett ott lenni és jelen lenni. És ez nagyon jól ment tovább, és az egyik kulcs momentuma ennek az idő, hogy erre volt lehetőségünk rászánni az időt. Hogy itt tényleg explicit egy éven át forgattunk, egy éven át kísértük ezt az egész folyamatot. És így az emberi, a személyes kapcsolatokra volt idő az egyén és egyén között. És ez így csodákra képes, hogy mi nagyon sokat kaptunk ezáltal. Erre majd még visszatérünk. Most nézzünk meg egy részletet a filmből. Én egyébként így gondolkoztam ezen, de nem tudtam, hogy ez lenne az a neve, hogy bemerítkezés. Ahogy így hallottam róla, mondták, hogy újjászületünk meg ilyenek. És én újra szeretném kezdeni az egész. Hát jó, lehet, nem tudom, meg a múlt, ez ott lesz mindig, de már nem szeretnék hátra nézni, hanem mindig csak előre és a jelenbe lenni, nem a múltba. Mert nagyon sokáig a múltban voltam, és mindig csak az volt bennem, hogy én vagyok a hibás, nem úgy kellett volna csinálnom, meg sok mindenért magamat hibáztattam. Nagyon sok bűncselekményt megcsináltam, de már ezt le szeretném tenni, és azt is, hogy már nem drogozok többet, nem nyúlok hozzá, nem szeretném az ilyen dolgaimat csinálni már. Tényleg nem szeretném már a régi életemet élni. Elég volt. Ebből a részletből láthattuk, hogy Dia mennyire komoly megtérési folyamaton ment át. Az első kérdésem az, hogy van most Dia? Nyilván ez egy hullámzó folyamat számára, vagy az életében az Istennel való kapcsolata. Igen. De most ilyen pillanatban hogy van, illetve mennyire stabil? Igen, ez látható a filmből. Nagyon stabil az elhatározása az életével kapcsolatosan. Tehát ez nagyon stabilnak mondható. Amit én fontosnak érzek, hogy a tovább haladásban olyan fajta emberek közelébe kerüljön majd, novemberben szabadul körülbelül, akik jó hatással vannak rá, tehát ahol tud kapcsolódni olyan emberekhez, közösséghez, akik segítenek ő neki, hogy az elhatározásaiban, hogy meg tudjon maradni. Ádám, kiknek szánjátok ezt a filmet, illetve hol lehet majd megnézni? Ahogy korábbi hasonló, mélyebb témákat boncolgató filmjeinket is, ezt is nagyon szeretnénk, hogyha valós élővetítések keretén belül látná a közönség. Nem tudjuk, hogy most mi lesz, bízunk a legjobbakban, de nagyon szeretnénk, hogyha élőben meg lehetne nézni, utána beszélgetni lehetne róla, lehetne beszélgetni Szabolcsal utána, velünk az intézet vezetőjével, vagy akár diáékkal. Ez az elsőrendű vágyunk, hogy a bemutató után menjen, turnézzon a film, járja be az országot, kis-nagy közösségükbe vetítésre kerüljön. Természetesen majd később ezt online is mindenképpen szeretnénk, hogyha megjelenne. Szánjuk ezt a filmet, kérdésedre válaszolva, a lányoknak bent. Nagyon-nagyon szeretnénk azt, hogyha a film sikerén, most jó értelemben, vagy a film sikeréből ők is nagyon sok mindent megtapasztalhatnának. Mert ez az ő, igazából az ő sikerük, tehát ez nem a mi sikerünk lesz, hanem az ő pici villanásnyi élettörténetüknek a sikere, vagy a pozitív visszacsatolása, és nagyon-nagyon vágyom arra a pillanatra, amikor ez a film lemegy, utolsó kocka is legördül a vetítőből, és megtapsolják ezt a filmet, és ott vannak ezek a lányok, ott van Szabolcs, ott van mindenki, hogy ezt átéljék.
Természetesen már itt Szabolcsán nagyon sokat beszélgettünk arról, hogy akár itt a budapesti rákospalotai javítóba ezt mindenképpen visszavinnénk, és hogy menjen a film olyan börtönelkészi hálózatokon, ahol hasonló sorsú fiatalok láthatnak ilyen élettörténeteket is, vagy ilyenfajta fordulásokat is, formálódásokat is. Szabolcs, a te munkádhoz mi ad erőt a hétköznapokban? Hát mindenféleképpen a személyes közösség Istennel, nyilvánvalóan ez ad hozzá erőt, és egy nagyon erős motiváció az, ahogy látom a lányoknak az életét, meg amiket hallok, az nagyon erős motivációs erő az, hogy bármi, amivel tudok segíteni, hogy előrébb haladjon az életük, megtalálják Krisztust. Én szeretném, hogy nagyon, nagyon mély reményt kapjanak arra, hogy az életük az szép lehet, szép lesz, hogy ők maguk értékesek, és hogy van számukra jövő. Ádám, lassan az adásunk vége felé arra lennék kíváncsi, hogy milyen érzések voltak benned, vagy bennetek, de most rád vagyok elsősorban kíváncsi, amikor készült ez a film, illetve hogyan formált téged, mit adott, miben változtál? Megerősített bennem valamit. Megerősítette bennem azt, hogy sokszor mi a keresztény világban megpróbáljuk megtagadni az evangéliumot, hogy ez egy gyengeségünk. Én is igyekszem, szívem vágya, meg legjobb belátásom szerint Krisztusi életet élni, katolikus keresztény emberként létezni ezen a bolygón, és hogy meg annyiszor megtagadjuk az evangéliumot azzal, hogy kirekesztjük egyszerűen azokat, akikkel nem értünk egyet, akikkel más a kultúránk, akik nagyon máshogy viselkednek, mint mi. És hogy tulajdonképpen minket arra hív, legalábbis a szívemben nagyon él ez a vágy, hogy hát az Isten mindenkiben ott van, és hogy egy állami gondozott srácban, akinek nincs egyetlen egy hivatalos magyar kötőszó nélküli mondata sem, egy bűnelkövető lányban, ott van a Krisztus, ott van az Isten lenyomata. És hogy nekünk ezt jobban és jobban fel kéne ismernünk, és hogy ezt jobban és jobban be kéne fogadnunk, és hogy tulajdonképpen a kereszténységünk annyiszor magunknak magunkról szól. És hogy ez a film is, azt gondolom, hogy az egész stábunkat, de engem is valahol egy újra gondolásra, egy önvizsgálatra indított, hogy hát sokkal jobban át kéne lépni a határokat, nem csak a komfortzónánkat, hanem hogy odalépni a személyes kapcsolatokban mások felé, akikkel nagyon nem értünk egyet, és nagyon-nagyon-nagyon más világban élünk. Mert ott van, mert egyébként a személyes találkozásban, akár melyik lányról legyen szó is, abban a csoportban, vagy akikkel együtt dolgoztunk, csodákat ismertünk meg, és ez nyit. Ez egy nagyon nagy nyitás nekem és a kollégáimnak, és meg szerintem mindenkinek. És Szabolcs, téged a összességében a lányokkal való munka mennyire formált át ez alatt a, vagy nem tudom, az utóbbi néhány évben? Tehát amikor először beléptél, és most mi vagy? Milyen furcsán kérdezzek. Igen, igen, igen. Igen, tehát én úgy gondolom, hogy általánosan a kereszténységben egy bizonyos szintnél mélyebbre nem tudunk tovább lépni, hogyha nem érintünk meg nagyon, tehát mély fájdalomban élő embereket, elutasított, kirekesztett, fájdalomban élő embereket, méghozzá nem csak úgy, hogy valamit leteszünk az asztalukra, hanem hogy magunkhoz öleljük őket és a fájdalmukat valóban. Tehát ez egy Krisztusnak egy olyan ismeretét adja, amit nem tudunk az Isten tiszteleten megkapni, vagy másfajta keresztény közegben. Tehát őktőlük én nagyon sokat kaptam.
Köszönöm, hogy itt voltatok, és hogy ilyen őszinték voltatok. És nem tudom, mert mondtuk ezt a szót, hogy a siker nem annyira jó erre. Inkább azt mondanám, hogy sok örömet kívánok a következő időszakban a munkátokhoz. Ez volt az Új Nemzedék, mi 2 hét múlva ugyanitt itt leszünk. Addig is a Média Klikken visszanézhetőek az adásaink. Viszontlátásra!